Világ Balázs még együtt védekezni, ilyen fegyelmezetten védekezni, talán még egy mérkőzésen sem láttam. Miután a Palja kapitány is tehetem, mind a mérkőzést megnézek. Elégedett voltam, megmondom őszintén. Nagyon, most hogy megnéztem ma reggeli sajtót, de megnéztem a mérkőzésben is adatájkozót, akkor lehetett hallani egy-két negatív hangot a mérkőzéssel kapcsolatban. Talán sokan azt gondolták, hogy azt várták, hogy a körök most eljönnek hozzánk, és majdban főből eljük őket, és lesz egy óriási fesztivál a Ferencváros stadionban. A realitás azért nem ez. Én azt gondolom, hogy a vajak a munkája, amit elvégez a csapattal, az mérkőzésről mérkőzésről jobban látszik az a szervezettség, amit ő képvisel, amit ő szeret megvalósítani a csapattal. És ennek a szervezettségnek nem felejtjük az az eredménye, most már nem tudom, elég mérkőzésünket játszottuk nullára, kapott gól nélkül. Nyilvánvaló, hogy a nézők azért igazából a lábnyos mérkőzéseket szeretik, és azt szeretik, hogy minél több gól esik. Persze minél több gólt rúgni, de jelen pillanatban magyar válogatottnak ez a legfontosabb, hogy gólt megkapjon, hiszen egy gólra mindig jók vagyunk és jók lehetünk, talán ez volt az elképzés ezen a mérkőzésen is. A görög sajtó érdekesen értékelte a mérkőzést, azt mondták, hogy az ötlettelen magyarokat sem tudjuk legyőzni, itt tartanánk? Hogyan látod ezeket a kijelentéseket? A görög csapatot kevésbé ismert, az egyes játékosait azért igen, tulajdonképpen a Bundesliga-ban Németországban játszanak, őket jobban ismerem és figyelem. Én inkább a miénkről beszélnék. Az, hogy a magyar csapat elképzelés nélkül játszott, ezt nem tudom megerősíteni. Hát, amit én szakmai szemmel láttam, az az volt, hogy a magyar csapat próbált kb. 30 méterre felvenni egy védekezési vonalat. Ugye ami azért volt, egyrészt, ha 16-osunkon védekezünk, mélyen védekezünk, akkor bármikor becsúszik egy hiba, akkor gólt kaphatunk belőle. Viszont ha sokkal magasabban védekezünk, amit a magyar sajtó is megemlített, akkor ott benne van az óriási hibázási lehetőség. Hiszen ahhoz, hogy egy csapat magasabban tudjon védekezni, az egyrészt olyan kvalitású játékosokra van szükség, másrészt pedig rengeteg időre. Én azért tudom, hogy erről beszélek, mert mi ugye ezt jártuk itt a Salzburgban, mi nagyon-nagyon magasan védekezünk, az ellenfél térfelén próbálunk rendszeresen labdát szerezni, az utolsó játékosunk az a térfelünk a középkörben áll, vagy a középvonalnál áll. Én tudom, hogy az melyikkor a rizikóval jár, hogyha egy csapat ezt nem jól játsza, vagy nem tökéletesen játsza, és tudom, hogy milyen játékosokra van ez szükség. És én a Palit ebből a szempontból mindenféleképpen megvédném, hogy a védekezésünk a meghúzás és a meghatározás az óra, ami védekezni szerettünk, ahol én azt gondolom, hogy szakmailag ez jó volt, és érdekesnek is tűnt. Az elképzelésünk pedig az én számomra abszolút az volt, hogy négy támadó játékossal játszottunk, a Stieber Zolikával, a Zsuzsák Balázssal, a Szalai Ádámmal és a Gerard Zoltánnal, még a védekezésből is kivették a részüket, visszazártak éppen azért, hogy a csapat ne legyen hosszú, hogy leszűkítsük a területet a görögök előtt, és abból próbáltunk ezzel a négy kreatív játékossal, az a szerzés után támadásokat építeni. Ez azért volt nekem is egy kis hiányom, én azt gondolom, hogy az a szerzés után sokkal jobban kijöhettünk volna a megszerzett labdákkal, de talán ez még a jövő zenéje, szóval azért ilyen rövid idő alatt ne várjunk csodát. Az, amit a Pali vállalt, hogy szeretett volna a stabil védekezés, az, hogy minden mérkőzésen legyen esélyünk a győzelemre, az most is megvolt. Az, hogy ezeket a támadásokat az a szerzés után nem fejeztük be, ez következő időszakban gondolom az alapkövetelménye lesz, hogy ezt fogja gyakorolni a srácok. És akkor úgy tudom, hogy ilyen mérkőzést lehozunk 1-2-0-ra. Azt is érdemes ugye megemlíteni, hogy Dárdai Pálnak egy teljesen más mentalitású csapattal kell dolgozni a Berlinben, mint itt a magyar válogatottnál, de a profizmusa mindkét helyen megmutatkozik. Mennyire könnyű, vagy éppen mennyire nehéz ilyenkor átváltani az egyik mentalitást a másikra? Én a Zsuzsák Balázs még együtt védekezni, ilyen fegyelmezetten védekezni, talán még egy mérkőzésen sem láttam. Tehát én azt gondolom, hogy a Palinak ez az egyrészt az, hogy a személyiség nagyon-nagyon meggyőző, és tudja motiválni a játékosokat, tudhatni rájuk. Másik az a fegyelem, amit megkövetel a Pályát, ezt még azok a sztárjátékosaink is betartják, akik még eddig nem arról voltak éppen híresek, hogy lesznek a talukon a nadrág, és sokkal körömmel védekeztek. Én azt mondom, hogy a Szotei Ádámtól kezdve a Zsuzsák Balázson keresztül, a Stieber Zolikáig, a Gerard Zoltánról abszolút nem is beszélve, az első négy támadónk úgy védekezett és úgy szolgált a csapat érdekeit, ahogy azt külföldön megkövetelik bármelyik komoly bajnokságban. Én azt gondolom, ez eddig nem volt mindenféleképpen jellemző, ezek a játékosok ezek most hisznek és bíznak a Pariban, úgyhogy ez annak az eredménye. Én nagyon örülök, hogy ilyen edző került a válogatott élére, aki ezt a mentalitást hozza. De edzőnek mindig föl kell mérni, hogy kellett-e mire alkalmas. A Pari ezt abszolút meglátta mind a Hertában, mint hogy a magyar válogatott van. Tehát ő nem kerget jó ábrándokat, ő nem akar az ellenfél térfelén védekezni, nem akarja az ellenfelet egész pályán letámadni, nem akar plüjéros, többpasszos játékkal labdatartásra törekedni, hogy ami benne van a hibázás veszélye, hanem ő azt szeretné, hogy egy stabil rendszerben játszó magyar válogatott, aki bármikor képes legyen egy mérkőzést megnyerni.
nyerni, és annak ez az alapfeltétele, hogy Nóra játszva, Kulára játszva a csapat. Ezt egy jó útnak találom, még egyszer mondom, hogy tudunk fejlődni támadásban, tehát a Pali még azt a részt oda tudja tenni, amit a Hertával most már azért sikerült, hogy a Herta is képes egy-két komoly meglepetést szerezni, egy-két komoly kontratámadást levezetni, mert meg tudja a magyar válogatottat is valósítani, akkor azt gondolom, hogy örömünket lehetjük, hogy nem válogatottan a csoport szerződések folyamán. Most már ugye 5 forduló ment le az Európa-bajnoki selejtezőkből, a román és az északír válogatott egy kicsit meglépett a többi ellenfelétől. Hogyan látod a csoport eddigi alakulását, mennyire reális most a helyzet? Én már nagyon régóta ezt találom realitásra, tehát nagyon régóta túl magas célokat tűzünk a magyar labdarúgó válogatottnak. Nem volt ennek szerintem semmi alapja. Egyrészt azért, mert a magyar labdarúgás képzés, utánpótlás képzés, azt gondolom, hogy 20-30 éve már a romokban hever. Infrastruktúrálisan a labdarúgásunk 20-30 éve a romokba hever, a szakmai képzés az volt amilyen, Isten tudja, hogy az a kornak éppen megfelelte, vagy nem, de legalábbis azokat az edzőket, akik magasabb szakmai képzést kaptak, azokat nem tudtak megfizetni a klubok utánpótlás képzéseiben. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a magyar fotónak ez a realitása. Talán most vagyunk, azt gondolom, hogy először út a helyünkön, a sajtó is ezt valamilyen szinten elfogadta, meg a játékosok és a szakmai vezetés is. Ez a harmadik hely, ez abszolút reális. Nyilvánvaló, hogy a csoport a bári megtörténhet, hiszen hogyha a Finországot megverjük, akkor lesz 11 pontunk, és Isten tudja, hogy a románok meg az északírek mit csinálnak, még bármi lehet. Nem mondanék le az első két hely valamelyikéről, és nyilvánvaló, hogy abban egyébként nagyon sok mindenbe kell fejlődnünk, másrészt pedig egy egészséges kis szerencse is szükségezik ahhoz, hogy nem még elérkedjünk. De talán elsődleges célként én azt tűzném, hogy tartsuk meg ezt a harmadik helyünket, sőt építsük ki úgy, hogy mindenki legyőzésével teljesen ellépünk a mögöttünk lévő csapatoktól, és akkor utána, amikor ez megtörtént, utána már lehet kacsingatni előrefele.